1988. március 21-én dr. Nagy László budapesti ügyvéd kemény hangú politikai beszédben bejelenti Románia titkos falurombolási tervét az ellenzék zártkörű tanácskozásán a budapesti Jurta Színházban. Erről magnetofon felvétel készült, amit most hallhatnak. Sajnálom következik, utána Tamás Gáspár Miklós olvassa fel a Szabad Románok mozgalma üzenetét. Tisztelt Demokrata Fórum, kedves barátaim! Én is szerettem volna a felolvasott szöveget pontosan követni, illetve az elkészített szöveget pontosan követni, de az események hatása alatt néhány sort leírtam, és az így szól. Előttem csupa frakba öltözött úriember szólalt fel, akik erkölcsileg méltatták velünk szomszédos nemzetek nagyságát. Sokszor hangzott ez el itt. Én az alkotmányra és a törvényre felesküdött emberként tisztelem embernek törvény előtti egyenlőségét, de nem ismerem el népek és nemzetek erkölcsi szintjének az azonosságát. Erre sajnos okom van. Vannak itt kutyatenyésztők. Tudják azt, megjelent ez egy magyar kiadványban, egyedülálló a világon, hogy 1948-ban az erdélyi kopót a román kormány egy minisztertanácsi rendelettel kiirtatta. Nem hiszem, hogy erre volt példa a magyar történelemben vagy máshol Európában. Ezek után elmondanám azt, amit a múltkor el akartam mondani, sajnos időhiány miatt erre nem került sor. Erdélyben egy újabb madéfari veszedelem van készülőben. A magyarság menekül, szövetségeseink néphallgatásba burkolóznak, még 1000 éves barátunk Lengyelország is. Románia újabb borzalmas tettre készül, elrendelik a 3000 lélekszám alatti települések, így a Székelyföld fizikai felszámolását is. Erdély újra útra kelt, menekült áradatnak még csak az elején vagyunk. Erdélyi honfitársaink jogvédelmében eltöltött, önként vállalt, másfél esztendő súlyos tapasztalatai megerősítették bennem azt a meggyőződést, hogy itt már a teóriák időszaka lejárt. Cselekvő magatartása eseti és tartós szövetségesekre, vagy szövetségbontásra, nemzetközi kitekintésre, és ha kell, akciókra van szükség. Nemzetvédelmi ügyben nem kötheti meg a magyarság kezét, nincs rá erkölcsi alapja, egyetlen uralkodó ideológia, vagy szövetséginek hit érdek sem. Hű szeretnék maradni önmagamhoz, és itt egy mondat következik, amit szintén március 6-án szerettem volna elmondani, és elmondom most is. Nagyon sajnálom, hogy idői hiány miatt március 6-án nem mondhattam el a fórumhoz is címzett azon véleményemet, és ezzel nem voltam egyedül, hogy a rangos történelmi visszaemlékezések és elemzések, összegezések ma már csak akkor hasznosak ezen a szinten, a mai cselekvést megfoghatóan programozzák. A lényegvesztés kísértete március 6-án néha sajnos a Jurtában is megjelent. Ennek bármennyire is kényes feladat útját kell állni, a közös út kötelez. Az ott elhangzottakhoz kapcsolódva pedig kimerem jelenteni. A tévedés minimális kockázatával, hogy az általános emberi jogok, közte a kollektív nemzeti kisebbségi jogok ma már nem funkcionálnak tartósan a szegénységben vagy a nyomorban, a demokrácia a szegénységben agonizál, a gazdagságban többnyire virágzik. Továbbá azt is, tudom, hogy ez kemény szó, azonban egy magyar újságíró szavait kölcsönvéve az ezzel ellentétesek, szép szavak, nagy szavak, de hazug szavak. Továbbá azt is tehát, hogy a 19. század gyönyörű és igaz jelszavainak újrahangosításától nem várható semmilyen fordulat, ez már kevés.
Mi hát a teendő, amikor süllyed a hajónk? Mindenek előtt vigyázzunk szemünket nem Moszkvára, hanem a megvalósítás előtt álló Egyesült Európára vessük, oda, ahol a gazdasági és politikai integrációt, nemzetköziséget, a helyi autonómiák, mint új jogintézmények, egyenes arányú növekedése, az etnikumok kollektív és egyéni jogainak a kiteljesedése kíséri, ha mégis van kivétel, az csak erősíti a szabályt. Európai gazdasági együttműködésre tapadó, azzal együtt ívelő általános emberi és kollektív kisebbségi jogok számíthatnak csak sikerre korunkban, és egy új orientációt követel tőlünk. Egyes számú javaslatomat, mielőtt elolvasnám, utalnék az Élet és Irodalomban megjelent olvasói levélre, ami az én nemzedékemet halálra ítéltnek tünteti fel. Azt mondja, hogy kegyelemért folyamodunk. Nos hát, mi nem folyamodunk kegyelemért, van ennél bölcsebb magyar közmondás, és ezt én előttel javaslatom előtt megismétlen, segíts magadon, és az Isten is megsegít. Idézem. Első számú javaslatom a szöveg a következő. A Magyar Demokratok Fórum kérje fel a magyar kormányt, hogy folytasson olyan irányú tárgyalásokat a nagyhatalmakkal, a mai helyzetért felelős Franciaországgal és Nagy-Britanniával, továbbá az Európai Gazdasági Közösséggel, melynek eredményeként először Magyarország, majd ezt követően az egész Kárpát-medence területét nyilvánítsák különleges gazdaságövezetté, a két világrendszer közötti bizalmi együttműködés modelljévé. Ezzel egyidejűleg az Európai Gazdasági Közösség vállaljon kötelezettséget arra, hogy a trianoni utódállamok kormányaival gazdasági kapcsolatot csak a különleges gazdasági övezet útján tart fenn. Ide a Szovjetunió nem tartozik. Ez a javaslat a közös gazdasági érdekek oldaláról célozza meg a mai Magyarország és az úgynevezett történelmi Magyarország között húzódó határok spiritualizálását. Határrevízió nélkül állítaná vissza az itt élő népek javára azt a gazdasági egységet, melyet a trianoni diktátum tudatosan felszámolt, és most maga is hiányolt, mint kieső piacot. Tisztelt Fórum, kedves barátaim! A hagyományos koncepcióktól eltérő álláspontommal jelezni kívánottam, hogy nemzeti problémáink megoldásának kulcsa az egyre markánsabban és stabilabban működő európai gazdasági érdekekben keresendő, és ennek objektív megjelenése a Kárpát-medencében nem is oly távoli. Kívánatos, a kiemelkedően kreatív magyar reformszellem menjen az események elé, amíg nem késő. Rátérnék most már az erdélyi menekültek hazai kezelésének politikai, jogi és egyéb vonatkozásaira a következőket kell kiemelnem ezzel kapcsolatban. Kik azok, akik jönnek, honnan, hova igyekeznek, mit akarnak és mit kapnak. Erre nézve egy megbízható táblázat áll rendelkezésemre, melynek címe reprezentatív adatok 100 erdélyi menekültre. Itt leállítottam a videót azért, mert most már szakmai részek jönnek, elég kemény szakmai részek, de egyelőre ezen a kazettán csak a politikai vonatkozásokat kívántam rögzíteni.